Sok szeretettel köszöntünk mindenkit az ACB Média Videó Podcast csatornáján. Tőlem balra, vagyis rendezői jobbra Nemes Csaba festőművész, tőlem jobbra rendezői balra pedig Zemlényi Kovács Barnabás, teoretikus, kritikus, független kurátor ül. Az apropója a beszélgetésünk pedig nem más, mint hogy Csabának Painting as Shelter címmel az ACB Galériában 2026. március 12-én nyílt kiállítása, ami egészen április 17-ig lesz látogatható, és reményeink szerint a podcast megjelenése utánig még azért lesz lehetősége a közönségnek megnézni a kiállításra, amit mindenképpen érdemes. Egyebek mellett már csak azért is, mert a második kiállítása Nemes Csabának az ACB Galéria tereiben. Arra gondoltunk, hogy még mielőtt belecsapnánk a beszélgetésbe, illetve hogy voltak éppen mit is tekintünk az új kiállítási anyagod legfőbb fókuszának, azért az illendőség kedvéért mégiscsak bemutatnám röviden a beszélgető partnereket. Nemes Csaba 1989-ben végzett a Magyar Képzőművészeti Egyetem festőszakán, jelenleg a Pécsi Tudományegyetem festészet tanszékének frissen kinevezett professzora. Ezúttal is gratulálunk. 2013-ban elnyerte a Leopold Bloom művészeti díjat, korábban szerepelt a São Paulo-i Biennálén is. Nagy léptékű önálló kiállítása az Ékány díjával közösen 2023-ban a Hageni Emil Schumacher Múzeumban volt, egy kiváló katalógus is készült, Inside Outside címmel. Korábban a pécsi M21-ben, a krakói Mocakban, a rijékai MMSU-ban és a Dunajvárosi Kortárs Művészeti Intézetben is bemutatkozott. Idén pedig májusban az adás felvételétől számított kicsivel több, mint egy hónap vagy másfél hónap múlva nyílik a debreceni Modernben egy nagyobb léptékű retrospektív kiállítása Csabának, amely több mint 30 év alkotói pályaévébe, és annak legfontosabb állomásaiban enged majd betekintést. És az Zemlényi Kovács Barnabás kollégám pedig ugye egyéb érdemei mellett ennek a kiállításnak a társkurátora, a Modern kurátorával, Don Tamással közösen, úgyhogy az itt előbb felsorolt titulusok, illetve affiliációk mellett itt elsősorban Barnabást ma emiatt is üdvözölhetjük köreinkben. De ha esetleg a kedves néző, illetve hallgató visszagörget az ACB YouTube csatornáján, akkor észreveheti, hogy ez már a harmadik Csaba képzőművészetével kapcsolatos ACB média tartalom. Körülbelül kicsivel több mint 2 évvel ezelőtt volt a bemutatkozó kiállításod, Making Painting címmel. Ahhoz készült egy szerintem remek videó dokumentumfilm Simon Zsuzsiék jobbvoltából, és annak a kiállításnak a megnyitó szövegét, ami felért gyakorlatilag egy ilyen akadémiai székfoglaló előadással is, azt Zemlényi Kovács Barnabás követte el, és szerencsére sikerült azt is rögzíteni, végre kapni, úgyhogy azt is érdemes beszerezni. Viszont még mielőtt belekezdenénk, azt javasolnám, hogy mivel ezek a címek, ugye egyrészt angol címeid vannak rendszeresen, aminek az egyik legfontosabb tulajdonsága, hogy azért mindig sokkal több rétegű, több jelentésű címek, többszörösen töltött címekről van szó, és sok esetben valamifajta irányokat, elmozdulásokat is jeleznek az előző programokhoz képest, és érdemes volna, azt javaslom, hogy talán ezzel a Painting as Shelterrel kezdeni. Mit gondolsz, neked mi erről a meglátásod, Barni? Köszönöm, Zsolt. Én onnan kezdeném, hogy amikor láttam ezt a Painting as Shelter sorozatot, akkor az egyik legizgalmasabb felismerés, amiért, hogy Csabának ezek a legfrissebb munkái a legkorábbi munkáit juttatták eszembe, amik szerintem kevéssé ismertek. Közvetlenül a 89-es diplomázásod után készült munkákról van szó. 89-90 környékén készült több olyan munka is, ami a
a sátornak a motívumával dolgozik. Ö, Ugye a shelter persze egy több jelentésű szó, valamiféle menedéket jelent, de azt hiszem, te is utaltál arra, hogy már csak a materialitása révén is felidézi a sátrat, mint valamiféle ilyen efemer architektúrát, valamiféle bizonytalan konstrukciót, aminek van egy védelmi funkciója, de közben meghatározza az is, hogy ez nem egy erős védelem, ez egy bizonytalan, prekár konstrukció, ami egyébként azt gondolom, hogy nagyon izgalmasan összeolvasható magukkal a festményekkel is, erről majd talán később beszélünk bővebben. Szóval hogy szerintem egyébként a festmények, az absztrakt struktúrák jellegzetességében is visszaköszön ez a prekár, ez az efemer jelleg, mondjuk egy ilyen nagyon stabil konstruktivista attitűdhöz, vagy hard edge attitűdhöz képest. De hogy szerintem ezek a sátormunkák nagyon izgalmasak, és nem csak a sátor motivumán keresztül, hanem sok egyéb vetületében is, mint hogyha ezekhez a akkori probléma felvetésekhez térnél vissza, ne felejtsük el, hogy a rendszerváltás időszakában vagyunk, tehát hogy én azt érzem, hogy egyébként az a fajta, a kételynek a központisága, ami egyébként szerintem jellemzi kezdetektől kezdve az absztrakt praxisodat, 2020-tól kezdve, az minthogyha ott is jelen lett volna, és ebben a sátor motivumban is ott lett volna, hogy te hogy emlékszel, hogy akkor mi volt a fejedben, mi volt a motiváció, hogyan vált ennyire központívá ez a sátor motívum, legalább 3-4 munkád is van, ami különböző ambíciókból legalábbis úgy tűnik, de valahogy mind a sátor motívumához kötődik. Az első munka azt hiszem azt a címet kapta, hogy Sátortemplom, és ugye ez 89-ben pont egy ilyen Szent István centenárium volt, és a képzőművészeti főiskolán volt egy pályázat ezzel kapcsolatban, és elég sok hallgató pályázott vele, én is ezt tettem. Egy installációt készítettem, ami egy ilyen nagyon-nagyon fura sátor volt, ami egyszerre idéz formailag egy templomot, és ugyanakkor meg hát igen, szóval fából és vászonból készült. A felülete nagyon meg volt gyötörve, ha jól emlékszem, még talán a rákerülő vásznat kínhagytam az esőn, vagy sárba, stb. Festettem is rá, tehát tulajdonképpen így érlelődött az anyag hosszan. Amiben részben biztos, hogy benne voltak olyan inspirációk, amik részben a Beuys-tól jöttek, vagy a Beuys tanítványától, a Kiefertől, aki akkoriban szerintem az én generációmra abszolút erős hatással volt. De azért egy kicsit így az Arte Povara is talán megidéződött. Igen, a Mario Metz abszolút szintén az ő ilyen iglószerű, ilyen kollázs építményeivel. És tulajdonképpen azt járt a fejembe, itt volt azért egy erős konceptuális háttér, hogy maga a Szent Istváni karakter és dilemma az, hogy tulajdonképpen történik egy nagy rendszerváltás, egy nagy ideológiai váltás, és hogy ezt valamilyen módon ezt a jurtaszerű, sátorszerű dologból egy keresztény templom épül meg. És hát ez nyilván utalt arra, hogy egy hasonló helyzetben vagyunk, tulajdonképpen 89-ben, ahol nagyon-nagyon gyorsan kell adoptálódni egy ilyen európai, egyértelműnek tűnt akkor is, ugye, hogy egy ilyen európai identitás felé húz az ország, és hogy ez hogyan történik, és mi lesz. Egyébként nagyon érdekes mából ezt végig gondolni és visszanézni. Természetesen akkor egy ilyen bizakodással teli időszak volt. Szóval, hogy erről a dilemmáról szólt ez a munka, és a későbbiekben, amik készültek, azok talán nem voltak ennyire erőteljesen konceptualizálva, kivéve talán a hannoveri munkát, ami az időben tulajdonképpen azt hiszem, hogy az utolsó előtti munka, inkább megyek időrendbe, tehát először van a Távolság című kiállítás, ami a Bercsényi Klubban egy sorozat volt, és ezek ilyen egyéni kiállítások voltak egymás után, és akkor egy sátrat építettem föl, ami tulajdonképpen egy rekonstrukciója volt egy saját sátornak, egy cseh gyártású sátornak, és ezt egy az egybe tulajdonképpen szabás minta szerint újra alkottam,
és a térben fölállítottam ezt a fólia sátrat, amire festék is került, tehát festőleg meg volt dolgozva. Érdekes, hogy itt azért csak kilógott ez a lóláb, hogy tulajdonképpen konceptuálisan lehet, hogy elég lett volna úgy hagyni a dolgot, és valamiért volt bennem egy ilyen érzés, hogy de azért még lehet, hogy ez így nem elég, hozzá kell nyúlni. Aztán utána meg, amikor megcsináltam, akkor meg abban nem voltam biztos, hogy ez egy jó döntés volt. Na mindegy, szóval, hogy ez így izgalmas volt a térben, és egy ilyen belógatott nád hálón keresztül világítottam meg egy ilyen színházi vagy ilyen filmes reflektoron keresztül, ami árnyékot vetett a falra. Ha jól emlékszem, még a föld is be volt szórva náddarabkákkal és kevés kosszal ezzel-azzal. Szóval ugye, akkoriban volt ugye egy ilyen nagyon erőteljes felfutása így a téri jellegű munkáknak, amit így hát ilyen jobb ilyen közös elnevezése installációnak hívtuk, de hát ugye ezek az egykori environmenteknek a tovább gondolt változatai voltak, és ennek nem volt címe, és nem is volt egy ilyen erős, nem tudom, mögöttes tartalom. Viszont itt fontos elmondani azt, hogy ez a sátor, ez azért volt számomra annyira fontos, és volt egy ilyen erős személyes kötődésem hozzá, mert ez a sátor megjárta Velencét 1988-ban, Szépfalvi Ágnessel voltunk ott, de nem Velencében aludtunk, hanem Messzrében, egy kempingtáborba. Megnéztük a Velencei Biennálét, meg természetesen a várost. Hozzá kell tenni, ugye ez még pont a rendszerváltás előtt volt, tehát ez egy komoly nyugati útnak számított eljutni Velencébe, és egy ilyen kortárs rendezvényt is megnézni. És egy nap, amikor Velencében voltunk, kiderült, egy óriási nagy vihar volt, azt láttuk messziről, és Messzrét teljesen elkapta az eső, és hát mikor ugye este hazaértünk, akkor nagyon aggódtunk, hogy itt mi történt, és ahogyan beléptünk a kempingbe, mindenhol feküdtek a sátrak, és vízben álltak, kivéve a mi cseh gyártmányú sátrunk, amely túlélt ezt a dolgot, és még nem is ázott be. Na szóval ez így ilyen poénos történet, de végül is tulajdonképpen valószínűleg ez egy picit így motivált, hogy ez a védelem funkció, ez jól működik, sőt, még talán egy kicsit egy ilyen, nem tudom, egy ilyen kelet-európai ilyen büszkeség is volt bennünk, hogy az ilyen olyan szuper sátrak azok ott eldőltek a viharban. És akkor ezt a motívumot használtam föl végül is a hannoveri projektben, ami az első olyan egyike volt olyan meghívásoknak, ahol egy kicsit azon gondolkoztam, hogy milyen módon kapcsolódhatnék a hely szelleméhez. Ez egy nagy rendezvény volt, ahol nagyon sok kelet-európai művész szerepelt, galériák is részben már, de művészek is. A Beke Lászlótól kaptam egy ilyen fülest, hogy erre érdemes lenne pályázni. Sok magyar részvevő volt egyébként ezen a seregszemlén, és ott az volt az elképzelésem, hogy reflektálok arra, hogy Schwitters, aki egy abszolút egy ilyen kedvenc és fontos figura volt korábban is már számomra, hannoveri születésű, meg hannoveri polgár, és ugye ott építette ezeket a Merz építményeket, és hát amúgy is az ő figurája nagyon-nagyon érdekesnek tűnt, és akkor ilyen kisebb kutatások után valamilyen könyvben találtam tőle ilyen dobozokat, ilyen Merz dobozokat, ami részben, az egyik talán egy picit ilyen sátorformájú volt, már nem emlékszem, és akkor az jutott eszembe, hogy erre lehetne valamilyen módon reflektálni. Tehát, hogy egy ilyen sátorszerű installációt építeni erre a kiállításra, és hogy azt majd bevonom mindenfajta felületre. Eredetileg ilyen fotópapírokkal akartam, és hívóval, fixírrel, meg még nagyítani is rá, de aztán a későbbekben kiderült, hogy erre nem volt lehetőség, ilyen anyagokat nem tudtak beszerezni, és akkor egy kicsit így a Merz módjára fölépítettem egy konstrukciót, ami különböző rétegeket kapott, vakolatot is, és az egésznek az a cím, hogy Anna sátor, mert akkor tudtam, hogy ugye az Ági terhes volt már Anna lányunkkal, volt már felvétel, tehát hogy ultrahangos felvétel, tehát tudtuk, hogy lány lesz, a nevében is biztosak voltunk, és akkor
picit ehhez akartam kapcsolódni, egy ilyen korai emléket állítani ennek a dolognak, hogy az Anna érkezése az így egybe kapcsolódik egy ilyen művel. Én egy kicsit, vagy talán lehet, hogy nagyot akarok ugrani, és eszembe jutott, hogy ami egyúttal a következő témakörünkre is az eddigi életművednek a szakaszolásához is kapcsolódik majd remélhetőleg, mert hogy arra szeretnénk megkérni, hogy te magad hogyan szakaszolod, mik azok a legfontosabb sorozatok, illetve fordulópontok számodra, ami részint elvezetett a 2020-as években körvonalazódó absztrakt fordulatodhoz is, de azt akartam mondani, hogy a Sátor Motívum után 2000-es évek közepén járhatunk, amikor a Kurultáj sorozatodat fested? Mert hogy ott is van egy erőteljes sátormotívum, csak ott már egy ideológiailag túlfűtött, mert ez meg már inkább a politikai tárgyú figuratív festészetednek egy sorozat, egy viszonylag szűk sorozat, tehát hogy nem tudom hány darabból áll, de ott ugye rendre ennek a hagyományőrző ősmagyar fesztiválnak, találkozónak egy ilyen szimbolikus, meg enigmatikus jurtasátrát, illetve azoknak a lehetséges tulajdonosait különböző hétköznapi szituációban ábrázolod. Itt majd a videó alatt ugye látható felvételek, illetve reprodukciók segítik majd a nézőt ebben még jobban eltájékozódni, de ott már az ideológia lesz tulajdonképpen egyfajta sátor, mármint az ábrázolás tárgya dimenziójában, miközben te az ábrázolás minőségében, meg éppen egy nagyon direkt, olyan értelemben nagyon konfrontatív és szinte ilyen akciószerű figurativitással. Az akció alatt nem azt értem persze, hogy akciófestészeti, hanem hogy a kép kivágatok, a kép kompozíciók, azok kifejezetten mondjuk az újságírónak, vagy a megfigyelőnek mindenképpen valami kívülálló szemlélőnek a látvány pontjából, vagy enyészpontjából tárul fel. Az a kép, amit említettél, az azért is izgalmas, mert tulajdonképpen, mint hogyha utólag megtörtént volna az, amit én megcsináltam 89-ben, hogy egy ilyen sátortemplomot építettek fel az egyik ilyen Kurultáj alkalmával. Tehát ez tényleg egy ilyen sátorépítmény, ugyanakkor a csúcsain keresztek vannak. Szóval az ilyen fura módon így utólag tulajdonképpen így ilyen igazolta ezt a művet és ezt a fajta ilyen izgalmas önellentmondást, ami abban a műben is már benne volt. Úgyhogy ez most látható lesz egyébként a Modames kiállításon is. Hosszú idő óta egyszer korábban szerepelt már ez a mű kiállításon. Szóval, hogy igen. Szerintem most nem megyek ebbe mélyebben benne, mert azt mondtad, hogy beszéljünk egy kicsit a szakaszolásról, és valóban ez azért is érdekes, mert ugye festőként végeztem a képzőművészeti főiskolán, de az utolsó években valóban az installáció és mediális munkák irányába fordultam, tehát fotóval, filmmel kezdtem el foglalkozni, installációkat építettem, és hát ezt ugye utólag neokonceptualista időszaknak határozzuk meg, de ez olyan egyértelmű volt, hogy a 80-as évek erőteljes festészeti hullám után jött egy sokkal inkább a koncepcióra épülő és más műfajokban gondolkozó művészeti időszak, és minden fiatal nyilván az előző generációval ellentétben határozza meg magát, tehát ott a mi esetünkben sokan váltottak azok a festők, az én generációm Kósa, Komrocki Tamás, eleinte a Szűcs Attila is, és olyan típusú munkákat csináltunk, amelyek ezekkel ellen mentek. Tehát ez lehetőképpen az első időszak, ez a neokonceptuális időszak, ami gyakorlatilag a 90-es években történik, és az első felében van egy fontos mű, több fontos mű is van, de mondjuk egy ilyen határpont a névcsere, amikor Veres Zsolttal
nevet cserélek, és a cserélt neveket művésznévként használjuk a későbbiekben, és ez a fajta identitáscsere nagyon sok érdekes, izgalmas és néha fájdalmas dolgot hozott magával, de minden esetben nagyon megváltoztatta egyébként az én műtermi munkámat is, mert onnantól kezdve viszont egy picit személyesebb irányba kezdett el fordulni a műtermi munkám, és akkor tulajdonképpen a következő időszak, abban nagyon sok minden van, egészen odáig, hogy elkezdtem figurális festészettel foglalkozni, amely egy elsősorban inkább egy ilyen szűk környezettel foglalkozott, barátok, kollégák, számomra fontos embereknek a portréi készültek, tájképek, épületekről készült festmények, storyboardok, közösen Széfalvi Ágnessel, de közben egyébként más kollaborációk is voltak. A Veres Zsolttal nem csak a névcsere, vagy a Pereszlényi Bőti párossal egy legós projekt, ami szintén fog szerepelni egyébként a Modames kiállításon. És akkor ugye a 2001 az amúgy is egy világpolitikailag is egy ilyen ambivalens időszak, és nem sokkal azután gyakorlatilag ugye Magyarországra is megérkeznek ezek a válságos időszakok, és 2006-ban, amikor az utcai zavargások kitörnek, akkor éreztem újra úgy, hogy az a fajta attitűd, ami a 90-es években is izgatott, mert ugye azt nem mondtam el, hogy ugye műfajilag neokonceptuális művekként beszélhetünk ezekről, de azért volt egy nagyon erőteljes reflexió ezekben a művekben a társadalmi változásokra. Tehát engem elsősorban az izgatott, hogy az a társadalom, amik átalakul, az vizuálisan hogyan jelenik meg, illetve én arra hogyan tudok reflektálni. Tehát ebben már volt egy erős politikai attitűd, de nem annyira napi politikára reflektáltak a művek. És 2006-ban tulajdonképpen újra egyrészt motivációt is és kedvet is éreztem, hogy valami olyasmit csináljak, ami visszatér ehhez a fajta stratégiához, de már bántrabban a napi politikai eseményekhez szól hozzá. Igaz, hogy komplex módon, de mégis azokból indul ki, amiben még nem mertem volna mondjuk a 90-es évekbe belemenni. A következő időszak tulajdonképpen az egy nagyon intenzív időszak kezd lenni, és egyre inkább belemélyedek ebbe a politikus, társadalomkritikus attitűdbe, és ebben vannak nagyon sokfajta hozzáállás van benne. Valamikor múltbeli problémákkal foglalkozok, vannak olyanok, amik nagyon-nagyon erősen reflektálnak a jelenre, cigánygyilkosságok például, de ugyan múlttal foglalkozásban is vannak személyes szálak is, mint például a édesapám által készült fotósorozatoknak, amit ő 60-as, 70-es években csinált, azoknak az újraértelmezése, tehát tulajdonképpen ennek a Kádár-kori időszaknak a feldolgozása is ebben történik. Filmek is születnek, animáció és más műfajokban is. Tehát, és ez tart, ez az időszak egészen végül is 2020-ig, ami szóval olyan értelemben nagyon sikeres volt, hogy rengeteg kiállításon szerepeltem, külföldön és Magyarországon is rengeteg hívet és rengeteg ellenséget szereztem magamnak ez alatt az időszak alatt, és néha még hogyan is mondjam, szóval, hogy a hatalomnak a radara is észlelte azt, hogy én itt mit művelek. És hát ebben az időszakban történtek az ugye aktivista akciók is, tehát olyan csoportosulásokban is részt vettem, a Szabadművészek csoportja, vagy az Eleven Emlékmű, ahol ennek a fajta politikus művészetnek már tényleg a legszélén helyezkedik el, tehát hogy egészen konkrétan aktivista fellépések vannak a kultúrpolitikai változásokkal kapcsolatban. Szóval, és akkor 2020-ban van egy újabb fordulópont, ami érdekes módon ugye a Covid-dal is egybeesik, ami eleve mindenkinek egy ilyen visszavonulást hoz az életébe, de amúgy is évek óta akkor már erjedt bennem egy ilyen változásra való, nem tudom, igény, egy ilyen dilemma, hogy hogyan tovább. Lehet, hogy erről egy kicsit majd részletesebben beszélhetünk.
és onnantól kezdve kanyarodok rá tulajdonképpen az absztrakt munkákra, amik részben már korábban is azért fölbukkantak, de itt egyértelműen és demonstratívan történik. Igen, akkor talán innen is folytathatnánk. Említetted, Zsolt, hogy lesz a Csabának a retrospektív kiállítása a Modernben, és ami szerintem a mi beszélgetésünk szempontjából a legrelevánsabb része, az az, hogy ez a kiállítás 4 nagy szekcióra bomlik, és az egyik nagy szekció éppen az absztrakcióval foglalkozik, és a központi ambíciója ennek a szekciónak az, hogy demonstrálja azt, hogy természetesen valóban egy törésről, egy új korszakról beszélhetünk, hiszen a Csaba 2020 előtt következetesen nem dolgozott tisztán absztrakt festészettel, de mégis valójában búvópatakszerűen bár, de a 90-es évek elejétől újra és újra nagyon különböző stratégiák mentén használod az absztrakciót, és egyébként éppen azon gondolkodtam el, hogy van is köze ahhoz, amivel kezdtük, tehát ahogy ez a sátormotívum, ez a rendszerváltás időszak megelevenedett a beszélgetés elején, szerintem tulajdonképpen ugyanakkor találod meg ezt az absztrakciót, mint valamit, amit sokféleképpen lehet meghatározni, ready-made absztrakció, szocioabsztrakció. Tehát, hogy van egy ilyen sajátos művészeti programod, hogy a rendszerváltásnak ebben a átmeneti vizualitásában, átmeneti köztéri materialitásában többször is találsz ilyen kvázi absztrakt motívumokat, és nekem mindig az volt az érzésem, hogy az absztrakcióban te egyébként a festészetnek egy metaforáját látod. Nyilván sokféleképpen lehet az absztrakciót egyébként megközelíteni, de nyilván lehet egy ilyen tiszta festészetként felfogni, ez akár a mostani munkáidnál is egy releváns megközelítés. Akkor pedig azt éreztem, hogy úgy távolodtál el a festészettől, és ezáltal az absztrakciótól is, amit a festészethez kötsz, hogy közben meg rájössz arra, hogy ott hever az utcán az absztrakció. Talán érdemes is egy-két konkrét munkát felidézni, hogyha ezekről mesélnél, akár a marboló reklám, szerintem egy nagyon szemléletes példa erre, de akár a lopott homlokzatok is, vagy a Horizon projekt, ami számos műből áll, és egyébként mindegyik szerepelni fog a Modemes kiállításon. Talán kezdem a lopott homlokzat sorozattal, mert az önértelmes egy fordulópont, hogy visszatérve erre a 89-es időszakra, hogy én gyerekként és fiatalként is nagyon-nagyon érdeklődtem az absztrakt festészet után, és tulajdonképpen az volt az elképzelésem, picit ilyen naív gyerekfejjel, hogy ha én ezzel fogok foglalkozni, és nem tudom én, megfelelő tanulmányok után eljutok oda, akkor majd biztos az fog engem izgatni, hogy ezt a progresszív művészeti formát hogyan lehet megújítani, és hogyan lehet ezen a nyomdokokon tovább lépni. Aztán más kérdés, hogy persze nyilván közben sok hatás ért, és mondjuk nem tudom, a főiskolai évek alatt is nagyon sok minden történt, de 89-ben azzal szembesültem, hogy sokkal-sokkal izgalmasabb az, ami az utcán történik. Tehát ez egy nagyon-nagyon nagy egy ilyen szembesülés volt azzal, hogy végül is formai kérdésekkel foglalkozni a műteremben, az lehet, hogy nagyon szép és klassz, de hogy most éppen egy olyan korban élünk, amikor egyszerűen még vizuálisan is erősebb az, ami az utcán történik. És hát ez azt jelentette, hogy végig kellett gondolnom, hogyha én ehhez valamilyen módon viszonyulni akarok művészként, akkor lehet, hogy itt kell valamit keresnem. És azt vettem észre, hogy ugye a rendszerváltás éveiben a homlokzatokat elkezdték az emberek átfesteni, valószínűleg azért, mert a ház közösségének nem volt együtt annyi pénze, vagy nem is feltétlenül beszéltek olyan szinten egymással az emberek, és a szabályozások sem voltak olyan egyértelműek mondjuk az önkormányzat részéről, tehát hogy boltok elkezdték mondjuk a saját homlokzat részüket egy budapesti háztömbön belül kifesteni, vagy lehet, hogy a homlokzatnak egyes darabjait a lakók kezdték el kifesteni, ami ugye azt eredményezte, hogy egy szürke, koszos vakolat felületen hirtelen valamilyen tiszta forma jelenik meg, ami egy ilyen territóriumot is kijelöl, és másrésztről meg hát igen, tulajdonképpen mint egy ilyen művészeti akció úgy néz ki. Bár akik
ezt teszik, nincsenek tudatában annak, hogy ők mit csinálnak, de valójában, hogyha ezeket dokumentálom, akkor mint egy ilyen kisajátítás, akkor végül is egy műalkotást hozok létre. Egyébként maga a kisajátítás, mint egy ilyen művészeti praxis, szintén ebben az időszakban vált szerintem viszonylag ismerté Magyarországon, és kezdték el használni a művészek, és engem ez mindenképpen izgatott, hogy valahogyan így közelíteni a dolgokhoz. Tehát nem feltétlenül csak új műtárgyakat létrehozni, hanem már a meglévő formákból, talált dolgokból, ready-made-ként értelmezett jelenségekből így fölépíteni valamit. Tehát itt ez mondjuk egy fontos, a másik, amit említettél egy pár évvel később, de még mindig a 90-es évek elején ez a Marlboro sorozat, ami pedig úgy indult, hogy ugye nagyon intenzív volt a rendszerváltás utáni plakát jelenlét az utcákon. Szintén nem volt még annyira szabályozott, mint manapság, tehát Budapest belvárosában is eszmetlen mennyiségű ilyen billboard, tehát ilyen nagyméretű plakát volt, és ennek a plakátoknak a változásai is nagyon izgalmasak voltak. Egy idő után el is kezdtem ezeket használni, saját plakátakciókat is csináltam. Egy alkalommal észrevettem azt, hogy a szimfónia, mint brand, ami egy magyar band volt, ugye, az valamilyen módon szeretett volna versenyben maradni a külföldi, éppen akkor bejövő nagy cigarettamárkákkal szemben, és ő egy olyan plakátot talált ki, ami tulajdonképpen semmi más nem volt, mint maga a cigarettás doboznak a képi része, ami egy picikét tulajdonképpen egy ilyen korai konstruktivista kompozícióra emlékeztet, és csak annyit írtak ki rá, hogy a hazai, vagy az igazi hazai, vagy nem tudom. Tehát, hogy érdekes módon volt benne egy ilyen nemzeti identitásra utaló ilyen kis lebegtetés is, ami aztán később megint nagyon érdekes, hogy hogyan gyűrűzött be így a kultúrába. Na mindegy, szóval, hogy és én a Székesfehérváron, a Szent István Király Múzeumban volt egy kisebb kiállítás, csoportos kiállítás, és 2 ilyen plakátot szereztem meg, amit fölkasíroztam, föltapítáztam a falra, és ezekben még bele is applikáltam dolgokat, szövegeket kitakartam. Most ebben nem akarok ezekben a részletekben most már lenni. Inkább az érdekes, hogy aztán utána később, amikor az utcán sétáltam, akkor vettem észre, hogy vannak bizonyos trafikok, üzletek, ahol Marlboro hirdetések vannak, úgynevezett ilyen lightboxokon, ami nyilván akkor nagyon-nagyon újdonsült dolognak tűnt, és nagyon nyugatiasnak, és perfekcionalistának, és viszont ki voltak takarva rajta feliratok. És ugye ha levesszük a feliratot a Marlboro logóból, akkor ugyanúgy tulajdonképpen egy ilyen minimalista vagy konstruktivista kompozícióhoz jutunk. És hát ez nagyon izgalmasnak tűnt, ráadásul találtam pont egy olyat, ahol 2 volt egymás mellett, tehát egy picikét hasonló volt az a helyzet, amit én csináltam ezzel a 2 plakáttal, hogy kitakartam a szlogent és a logót, vagy illetve, bocsánat, a cégnek a nevét, és maradt csak szigorúan a forma. És akkor innentől kezdve kiderült, hogy ez itt a városnak több pontján vannak ezek, és hogy arról van szó, hogy egyszerűen tiltottak ezek a hirdetések, és az önkormányzat bírságolja ezeket a trafikokat, és arra kötelező őket, hogy takarják ki a feliratot. Viszont tulajdonképpen kiderült az is, hogy eleve tiltott a köztéren a hirdetés, viszont mármint a dohánytermékek hirdetése a nagy cégeknek egyébként így is megérte, tehát inkább kifizették a büntetést. Ebben az esetben ez egy ilyen anomália volt, hogy a trafikosokon csattant az ostor, és akkor ők kitakarták, de jellemzően nem az egészet szedték le, hanem csak a szöveget takarták ki. Tehát ez egy picit rímelt, akár még erre az átfestett homlokzatokra is, erre a bizonyos volt ilyen talált dologra. A Marlboro reklámok, mint lehetséges ilyen hard edge motívumok a köztéren kapcsán jutott eszembe, hogy
tulajdonképpen ez az absztrakcióra való affinitásod, ez maga is egy ilyen búvópatakszerű motivum tematikailag is, meg akár ilyen festészetelméleti szinten a te munkásságodban. És ugye most a beszélgetésünknek az egyik fő tárgya az voltaképpen ugye a mostani kiállításod, a Painting as Shelter, ami ugye 2020 óta, ha minden igaz, akkor a Grayscale Range, és utána jött az Appearance, és így jöttünk. Igen, szóval, hogy ha majd ezekről beszélj, kérlek, hogy ezek hogyan jutottak egyikből a másikba, de még a Grayscale-ről és még az azelőtti sorozatokról szerintem érdemes volna kicsit beszélni abban az értelemben, hogy már nem a semmiből váltottál hirtelen egy merészet, noha ez egy ilyen radikálisnak tűnik ez a váltás, de hogy akár festészet technikailag, festészet praxeológiailag is azért már egy fokozatosan oldódott, málott széjjel tulajdonképpen absztrahálódott, egyre nagyobb absztrakt felületekként is értelmezhető sávok, illetve képmező részletek jelentek meg az egyébként még továbbra is mondjuk társadalmi témájú figuratív festészetedben, szóval, hogy visszafelől nézve, ugye lehetett ez egyfajta megelőlegeződésnek is érezni, másfelől meg kíváncsi lennék arra, hogy ez belülről napi szinten itt a műteremben, mert ugye itt szó szerint egy ilyen festmény-shelterben ülünk, nem véletlenül óriási nagy ilyen vászon sátorban vagy kunyhóban. Ez egy komoly vászon kunyhó, szóval, hogy innen nézve, belülről, napi szinten, hogyan jutottál tulajdonképpen, vagy mennyire érzékelted ezeket az absztrakciós, mondjuk ilyen váltásokat? Az az érdekes, hogy egy páran föl is hívták arra a figyelmet, amikor ilyen 2015-16 környékén készült műveknél, hogy milyen érdekes, hogy ugye egyre vastagabb felületképzés történik, ilyen komoly impasztó felületek jönnek létre, a sokszori átfestés, egyre több, ami festőkéssel kerül föl. Ebben az időszakban nagyon erős hatással volt rám a londoni iskolának két művésze, ugye a Leon Kossoff és az Auerbach munkássága, akiket nyilván persze sokkal korábbról ismertem, de hogy valahogyan a menekült válság időszakában készült ilyen társadalomkritikus festményeknél volt az az érzésem, hogy valahogyan a felületében is meg kell jobban erősíteni, egyre expresszívebbé és mondjuk én roncsoltabbá kell tenni a felületeket, és valószínűleg ez is okozta azt, hogy a közönség közül néhányan visszajelezték ezt, hogy ezek már gyakorlatilag szinte, hogyha részleteiben nézzük, akkor ezek akár ilyen absztrakt képeknek is tekinthetőek. Korábban is volt azért már olyan barát, művészettörténész, aki szintén jelezte azt, hogy bár itt figurális festményekről van szó, milyen érdekes, hogy vannak azok a figurális festők, akik tényleg egy ilyen klasszikus, realista módon fogalmaznak figurális képeket, és hogy nálam mindig érezte azt, hogy végül is ezek ilyen nagyon-nagyon erőteljesen a gesztusra, meg ilyen különböző formákra, kompozíciókra koncentrálnak, és ez tény, hogy bizonyos értelemben néha még síkszerűek is ezek a képek, annak ellenére, hogy figurális képekről van szó, mert soha nem annyira csak nem tudom, a térbeliség kérdése, vagy nem tudom, a fényárnyék viszonylatok izgattak benne, hanem ezek az absztrakciós problémák is. És ez tényleg felerősödött ebben az időszakban, sőt volt egy olyan sorozat, ahol egészen konkrétan egy nagyon komoly, durva gesztus is belekerült a képbe, egy óriási nagy kereszt, X, igen, ami egyébként pont megint csak egy fotót találtam a Leon Kossoffnak
a műterméről készült, és ott volt egy olyan kép, vélhetőleg azért, mert nagyon utálta éppen a képet, dühös volt rá, és akkor egy ilyen baromi nagy gesztussal így áthúzta a képet. Ugye szerintem ezt így a festők ismerik ezt a helyzetet, amikor az ember kínlódik hosszú ideig egy képpel, és akkor nagyon utálja. Viszont ez beindított bennem egy ilyen elképzelést, hogy ez a motivum amúgy is egy ilyen kedvelt absztrakt kompozíciós elem, és hát nagyon-nagyon sokfajta praxisba, akár a Beuys-tól, de mástól is ismerjük ezeket az X vagy kereszt figurákat, tapijé, mit tudom. Szóval tényleg nagyon-nagyon nagy tárháza van ezeknek, hogy kik használják ezt a dolgot. Viszont ebben a helyzetben én úgy használtam, ahogyan Leon Kossoff is, tehát megfestettem a képet, egy figurális képet, és akkor, minthogyha ignorálnám és felülírnám a dolgot, akkor áthúztam a képet. Tehát ez mondjuk nyilván egy olyan fordulópont, ami egy ilyen erős lépés abba az irányba, hogy már a kép tagadásaként is értelmezhető ez a kép, meg sokkal áttételesebb már a képnek a politikai tartalma, tehát nem feltétlenül egy politikai eseményt látunk például a képen, hanem egy utcaképet, ami át van húzva, vagy ugyanígy készültek képek a menekült válsággal kapcsolatban a keleti környékéről, ezek a képek is ilyen, ahol maguk az emberek, a figurák gyakorlatilag ilyen ecsetgesztusok, vagy spaknival, tehát festőkéssel felholdott ilyen gesztusok, és közelről ugyanúgy ilyen absztrakt kompozícióként is értelmezhetőek. Szóval, hogy ez erősen mutatta, hogy itt történik valami, és párhuzamosan az is történt, hogy én egy picit elfáradtam ebbe a dologban. Már úgy értem, hogy az állandó reflektálásban, ami a közéletben történik, ennek részben oka az, hogy a hatalom is taktikát váltott egy csomó tekintetben, és nagyon erősen kezdte el a civil szervezeteket támadni, magukat a művészeket is, újságírókat, szóval, és hirtelen úgy tűnt, hogy az a fajta stratégia, ami korábban ilyen fölrázó erőként működött akár a közönségbe, és ugye kiegészült egyébként az aktivista dolgokkal is, minthogyha ez egy picit zátványra futott volna, vagy kisiklott volna. És egyébként még azok is, akik alapvetően szimpatizáltak ezzel a dologgal, én ezt mindig úgy szoktam fogalmazni, mintha egyre messzebbről integettek volna, hogy ez tök jó, csak csináld, és így tovább, és köszönjük. Szóval, hogy egyre kevésbé éreztem ezt a helyzetet inspirálónak alkotóként, és ezek a dilemmák elkezdődtek 2020 előtt legalább ilyen 4-5 éven keresztül. Időnként a műteremben egy kísérlet történt, próbálkoztam, ezek általában nem igazán sikerültek, és akkor volt, amikor időlegesen le is mondtam arról, hogy nem tudtam, hogy hogyan folytassam, vagy esetleg témában változtassak, vagy lehet, hogy tényleg kellene egy ilyen radikális lépés. Az absztrakt festészetet kezdtem el figyelni, és nem feltétlenül azokat a műveket, amik ilyen abban az időszakban jól megszokottak voltak, tehát amik mondjuk ilyen nagyon perfekcionisták, felületében szépek, csillogóak, nem tudom, simák, és baromira dizájnosak, és könnyen befoghatóak, jó értelemben is hatásosak, hanem azokat a művészeket figyeltem, és azok izgattak, akik valamilyen módon ezt, minthogy egy picit így kicseleznék, minthogyha tüntetőleg ellene mennének ennek, és olyan pozíciókat vennének fel, ahol látszólag ügyetlenül dolgoznak, vagy nem igazán fejezik be a munkát. Szóval, hogy mindig is inkább izgatott az, amikor valamilyen módon így ennek nem tudom én, akadémizálódott formáknak valaki ellene megy, és ezek közül az absztrakt festők között is ezek izgattak elsősorban. Talán ezen a ponton érdemes Raphael Rubinstein nevét megemlíteni, és a provizorikus festészet fogalmát. Szerintem nagyon hasznos, hogy van erre egy fogalmunk, amit most te itt röviden körül is írtál, és valóban, akár hogyha csak a magyar szintére gondolunk, akkor ugye
az elmúlt 10 évben itthon is inkább ez a vonala volt meghatározó a neoabsztrakciónak, ez a nagyon letisztult, nagyon határozott, konceptuálisan és formailag is kipárnázott, néha akár szinte ilyen hisztérikusan önbizalommal telt, és akár patológikusan letisztult absztrakciók. Egy rövid kiegészítéssel, ugye ennek talán kíváncsi vagyok, ti mit gondoltok erről, és kérlek így folytasd. Egyfelől egyébként az iparterv generációnak a folyamányaként már, itt most nagyjából 2000-2010 körül beszélünk, hálózatfestészetnek hívtad egyébként a Mikrotonmia kiállításról szóló katalógusban ezt a jelenséget, amire most utalni akarok, ez pedig tulajdonképpen a zombi formalizmus, meg az, amikor tulajdonképpen már a posztinternet festészettel bejön ez a fajta higiénikus, szinte ilyen klinikai, vagy nagyon domesztikált, nagyon leszelidített absztrakció. Szóval érdekes módon van egy inherens festészettörténeti hagyományunk az absztrakció szintjén, ugye az ipar tervgeneráció nyomán, másfelől viszont van ez a kortárs jelenség, ami meg éppen ugye a platform logikának és a platform esztétikának köszönhetően folyamatosan permutálódik. Így van, bár hogyha az erőképeteket említed, akkor ugye érdemes felidézni a 80-as éveket, a neoexpressionizmust, az újvadakat, vagy az új szenzibilitást, hogy a Hegyi Lóránt hívta itthon, és egyébként azt érzem, hogy most, hogy a 80-as évek szelleme kezd több szempontból is visszaköszönni, illetve egy kicsit újra felfedezzük ezt az időszakot művészettörténetileg is. Így például ezek a provizórikus praxisok is most hirtelen egy kicsit a helyükre kerültek, amik szerintem némi idegenkedést váltottak ki még pár évvel ezelőtt, vagy hát az talán nem titok, hogy azért megosztó a te absztrakt praxisod. Szóval egyrészt szerintem ez egy érdekes folyamat, ahogy most tulajdonképpen kezd felerősödni ez a fajta művészeti attitűd ismét. Na de miről beszél a Raphael Rubinstein? Alapvetően igen, tehát a provizórikus festészet ezzel szemben határozza meg magát, és nagyon szépen összeköthető azzal, amit mondtál, Csaba, ez a fajta elbizonytalanodás abban a nagyon határozott, aktivista, művészértelmiségi pozícióban, amit te nagyon következetesen és nagyon szerintem magas színvonalon képviseltél, de ez egy nagyon autentikus kéte is volt. Amikor írtam ezt az esszét az előző kiállításodhoz, akkor nekem ez is tűnt egy ilyen központi motívumnak, ahogy tulajdonképpen te fölvállalod ezt a kételyt, és amennyire magabiztosak voltak azok a munkák, szinte néha zavarba ejtően magabiztosak, vagy akár bosszantóan magabiztosak egyesek számára, ezek most kifejezetten felvállalták ezt a kétkedő pozíciót. Én egyébként, hogyha most két szóba akarnám összefoglalni, akkor a provizórikus festészet számomra a kételj festészete, és azért is izgalmas, mert nagyon jól össze lehet kötni a londoni iskolával, ugyanis a Rubinstein pont a londoni iskolát említi, mint egy alaparhetipusát a provizórikus festészetnek, tehát hogy visszamegy egyébként ilyen egészen korai modern művészeti erőképekig, és pont ez hát tulajdonképpen az egzisztencialista filozófia művészeti megfelelőjének tekinthető praxisokat nevezi meg. Nyilván ennek Franciaországban van egy nagy vonulata, de valóban közben ott van a londoni iskola, ami szintén ide eredeztethető. És persze pont a Kossuth vagy az Auerbach ennek a zászlós hajói, de ugye például a Kitályra is sokszor hivatkoztál, konkrétan utalsz is műveidben, csak hogy még egy nevet megemlítsünk. Tehát, hogy igazából valóban azt hiszem érthető, hogy pont ezekhez a művészekhez nyúlsz vissza egyébként formailag is. Ugye beszéltünk is erről, hogy egy kicsit az Auerbach festményeit tényleg, mintha megidéznék akár most a Painting as Shelter bizonyos vásznai. Tehát, hogy egyébként érdekelne, hogy te személyesen hogy definiálod magad számára ezt a provizórikus festészetet, vagy mennyire érzed hasznosnak ezt a fogalmat mai szemmel, vagy mondjuk akár pár évvel ezelőtthöz képest? Amikor elkezdtem nézegetni ezeket a említett absztrakt festőket, akik valamilyen módon így izgattak, akkor azt vettem észre, hogy
ehhez nekem még hiányozik egy valamilyen fajta terminológia, hogy hogyan lehet ezt beazonosítani, és így találtam rá tulajdonképpen erre a meghatározásra, ami nagyon tetszett nekem, mert hogy ez végig tényleg jól írja le a dolgot. Tehát, hogy mint hogyha valahogyan egyszerűen csak egy ilyen idéglenes, vagy éppen felvetett dologról lenne szó. És nyilván tudjuk, hogy ezek mondjuk akár a Matisse esetében egy ilyen látszólag lazán, hanyagul odavetett dolognak van mindig egy olyan ereje, amit aztán egyébként nagyon nehéz is folytatni, vagy esetekben lehetetlen is. Tehát, hogy ez jelentett tulajdonképpen egy közös nevezőt, ez az elnevezés egy csomó olyan művésznek, akik lehet, hogy egyébként így egyenként nézve azért nem annyira közeliek egymásra. Tehát nincs egy olyan erős trend ebben, amivel ezt, hogy mondjam, szóval teljesen egy akkorba lehetne szorítani, zárni őket. Itt egy-két név jut eszembe, hogy Stanley Whitney, vagy a Joe Bradley, Mary Hellman, Raoul de Keyser. És hát persze itt Magyarországon is mondjuk, akivel abszolút úgy éreztem, hogy nagyon jól összecsengenek a művek, mondjuk például a Király Andrást mindenképpen meg kell említeni, de például akár nagyon izgalmas kísérletnek éreztem, és egy picit sajnálom is, hogy tulajdonképpen ez így abban maradt, az Oláh Norbinak mi is Ibron Háló, igen, tehát a fordított tehát az a kísérlet, amikor ő absztrakcióval kezd el foglalkozni. Szóval, hogy tehát kirajzolódott itt azért Magyarországon is valóban egy pár embernél az, hogy ahogyan tudjuk is, hogy mindig valahogyan benne vannak a levegőben. Tehát én azt gondoltam, igen, ez egy használható leírás a dolgoknak. Persze azóta is eltelt egy pár év, és azt is érzékelem, hogy akár például az új sorozatban, mint hogyha ettől egy picikét azért már távolodnék, tehát nem tudom, hogy az a fajta leírás, ami mondjuk a making paintingre, vagy a korábbi képekre jobban illet, az most mennyire használható mondjuk erre a kiállításra, szerintem csak részben használható, tehát hogy nyilván változnak a dolgok, de nagyon örültem ennek a tanulmánynak és ennek a könyvnek is, mert nem találtam igazából más használható ilyen elméleti leírást és szöveget erre a dologra. Bocsánat, azt szeretném, ehhez kapcsolódom még, hogy tulajdonképpen ugye ez a mostani kiállításod, ez a Painting as Shelter, ez tekinthető mondjuk így akár a 22-es Appearance, vagy a 23-as Making Paintingnek a még sokkal inkább a provizorikus festészetben azért az a jó, hogy tényleg körülbelül, mint mondjuk zenei párhuzam, mint a free jazz, azért abból is elég sokféle van. Tehát, hogy kezdve attól, hogy vannak egyébként nagyjából felismerhető motívumok, ilyen irányadó motívumok, amik nálad azért, ha más nem a making paintingben mindenképpen ezek a különböző jelek, nyilak, vektorok, vagy különböző a klasszikus modernista motívumokhoz, a karcolt rácsokhoz, vagy éppen mondjuk a téglafal redukciók, a Jasper Johns zászlóit imitáló képmező felosztásoknak a motívumai, ugye azért mégiscsak utaltak valamiféle, ha más nem, akkor egy festészeti világra, egy másik festészeti világra. Ezek a képek is egyébként, de itt van egy kettősség, egyszerre robbannak befelé ezek a képek saját magukkal vannak elfoglalva, ez egyes kép részletek, és szerintem majd erről is beszéljünk, hogy itt ez mi a kérdés itt például a képnek az egyensúlyával, hány képet nézünk, többször fölmerül bennem, hogy itt egy kép van-e, vagy egyszerre több kép, főleg a nagyobb léptékekben. De ami még érdekesebb, és ez a részint kapcsolódik a Barney által említett 80-as évekhez, hogy itt azért sokkal erőteljesebbennek érzem azt a fajta neo-expressionizmus, és mondjuk így a Heftige Malerájának bizonyos tendenciáinak
a felidézését. És akkor itt ez a nagy kérdés, hogy itt ez mennyiben tekinthető evokációnak. És hogy egy kicsit akár még konfrontatívabban is tegyen fel a kérdés, hogy mennyiben tekinthető úgy, hogy alapvetően egy Pittora Doctus felmondja egyébként csillagos ötösre ezeket a festészeti problémákat és kérdéseket, és egyébként újra aktualizálja, mert újra aktualizálandó, tehát hogy ez meg egy intellektuális program, erről is beszélni fogunk, remélhetőleg még, hogy egyébként itt nagyon is aktualitása van ennek a dolognak, és nem csak művészettörténetileg, hanem hogy láthatóan a képzőművészeti, kortárs művészeti trendekben, mozgásokban is egyre nagyobb figyelem hárul ezekhez a fajta festészeti programok iránt. Tehát a kérdésem az tulajdonképpen valahogy így hangozna, hogy pont az, amit tulajdonképpen a 80-as években, a 60-as évek nagyon szigorú, nagyon száraz, nagyon szikár konceptualizmusát hoz képest kívánta a művészetet, mint egy visszavadítani és dezintellektualizálni, és a zsigerihez, tetszik az alantashoz, az anyaghoz, a fröcsköléshez, mocskoláshoz, kenéshez nyúlt vissza. Hogy ehhez hogyan lehet tulajdonképpen intellektuálisan, festőként közelíteni. Mert azt tudom, hogy én, mint mondjuk értelmező vagy művészeti író, hogyan tudok intellektuálisan ehhez közelíteni. Nagyon kíváncsi lennék így belülről tényleg is zsigerileg, hogyan közelít ehhez az ember. Tehát, hogy vajon zakóban, mint Bakimre, vagy tehát, hogy egyáltalán hogyan ugrunk neki egy ilyen feladatnak? Értem a kérdés, de hosszú kérdés volt, és nagyon sok minden volt benne, úgyhogy most próbálok valamennyire több dologra is reflektálni. Hát az első talán az, hogy nyilván nem tudok kilépni a bőrömbe, és az nekem nagyon sokat segít, hogy én kell, hogy mindig teremtsek egy ilyen konceptuális keretet a dolgoknak. Tehát ugye itt például az, hogy itt a cím szerintem jól kifejezi ezt a dolgot, hogy tehát ugye ez a cím, hogy Painting as Shelter, értelmezhető az úgy is, hogy ez egy a festészetbe menekülni, és ott védelemre találtatni. Tehát, hogy ebben van egy ilyen kis eszképizmus, főleg a korábbi politikus és aktivista dolgokhoz képest. De ugyanakkor meg nyilván, hogyha egy ilyen jó kifogást teremtettem erre, akkor viszont tényleg meg lehet élni azt, amit lehet, hogy egyébként lehet, hogy nem mernék magamtól, hogy akkor lehet csak a festékkel, az anyaggal, a színnel, a kompozícióval bátran bánni, és ott valóban olyan improvizatív módon dolgozni, ahogyan még lehet, hogy korábbi sorozatokban sem teljesen mertem. Vagy legalábbis kipróbálni ezt, mert aztán ki tudja, hogy ez mennyi ideig tart. Lehet, hogy aztán jön egy következő időszak, ahol majd megint teremtek valamilyen keretet, így az absztrakt festészet körül, amit izgalmasnak találok, és akkor lehet, hogy ezekben megint csak megidőződnek majd korábbi festészeti vonulatok. Nyilván ma egy olyan korban élünk, ahol senki nem tud olyan módon valami teljesen radikálisan újat alkotni, amit ne lehetne valamilyen módon előzményekhez kötni. És persze nekem is megvannak azok a kedvenc, nem tudom, időszakaim, amikre szívesen hivatkozok, tehát mindenképpen azok, ahol mondjuk a kézjegynek, gesztusnak van szerepe, ahol még egyébként tulajdonképpen a dolog tétjének volt egy ilyen politikai vonatkozása is, tehát mondjuk mint az absztrakt expresszionizmus, az mindenképpen egy ilyen időszaka a dolognak, de igen, akár a 80-as éveknek is, amely egyébként ezt a provizórikus vonalat is egy kicsit bedobja, tehát ugye nagyon sok, mert a figurális festők között is a 80-as évben sokat találunk olyat, akik elkezdenek úgy viselkedni, mint hogyha ők legalábbis nem tudnának jól lerajzolni egy figurát, és tüntetőleg bénán csinálják meg a dolgot. Persze most egy kicsit így karikírizom a dolgot, de hogy annak a fajta szabadsága, hogy nem kell komolyan vennünk semmilyen fajta szabályt, és lehet bárhol csatolni, ez a 80-as években tényleg egy ilyen felszabadító erővel bírt. Most annyi változott meg a korábbi képekhez képest,
hogy ahol tényleg voltak ilyen különböző osztások, és néha ilyen narratív elemek is, hogy valóban rászerkezet, nyíl, kereszt, nem tudom, ilyesmi. Ehhez képest ezek a kompozíciókban nincsen más, csak ezek a nagyon-nagyon egyszerű eszközök, hogy irányok, felületek, színek, amik így ütköznek egymással, és egy ilyen kunyhószerű, egy ilyen kollázszerű kompozícióban állnak össze, amelyek bizonyos egy kicsit így erővonalaiban, meg szerkezetükben, egyáltalán milliókban ismétlődnek, tehát tulajdonképpen itt egy képnek látjuk bizonyos értelemben mindig verzióit, még akkor is, hogyha színálás változik, ha méret változik, hogyha egy kicsit még, nem tudom, vékonyabb, függőleges kompozíció van, néha szélesebb. Ugye egy olyan kép van, amit a kiállításon, ami ehhez kicsit a 80-as évekhez jobban kapcsolódik, bár itt most legutóbb például a Fehér Dávid felvetette, hogy itt ez az Auerbach-i vonal is nagyon erősen benne van a képben, mert hogy ott nem annyira a festők és a felületek dominálnak, hanem nagyon, nagyon friss ecset gesztusok és erőteljes színek, zöld, vörös kontrasztok például. Tehát ott megidőződik valóban egy kicsit ez a 80-as évek. A többi képnél szerintem akár lehet korábbi analógiákat találni, de közben meg nyilván az a cél, hogy az érződjön az is, hogy ez valamilyen módon így a mai időkre is reflektál. Meg azt is észrevettem, hogy az én gyerekkori élményeim is valamilyen módon talán visszaköszönnek benne, mert én egy kis faluban nőttem föl Tuzséron a Tisza mellett, és az a fajta világ, tájkép, ártér, az ottani káosz, dzsungelszerű növényzet, a föveny, tehát a homokföveny, az agyag, nem tudom, egy csomó olyan dolog van, ami egy picikét, mint hogy ezeken a képeken, de akár egy ilyen horgásztanya, ami ott a Tiszaparton fölépül, ami szintén egy shelter. Szóval, hogy ezek a dolgok is öntudatlanul, szóval nyilván nem gondolkozok a festés közben ezen a dolgon, de ezek ott vannak. És nem öltönybe festek. Akkor szerintem beszéljünk az abstrakció és a politika viszonyáról egy kicsit fókuszáltabban. Számomra ez egy abszolút központi kérdés. Nyilván nagyon kézenfekvő úgy olvasni ezt a fordulatot, mint egy elfordulást a politikától, az abstrakciót, mint egyfajta apolitikus praxist keretezni, ami ugye azért is érdekes, mert a 20. század során, amire gyakran hivatkozol, és ahonnan a legtöbb előképedet veszed, ott az abstrakció és a politika nagyon is összetartozott. Most viszont akár az is lehet az érzésünk, hogy egyfajta oximoronná vált a politikus abstrakció, vagy esetleg olyan konceptuális absztrakt praxisok kivételek, mint egy Liam Gillick, de hogy az a fajta abstrakció, amit most te végzel, azt nagyon nehéz politikai módon keretezni. Nyilván nyúlhatnánk a jó öreg művészeti autonómia, mint politikai ellenállásként is felfogható gondolatához, de azért lássuk be, hogy ez a művészet paradigma azért erősen megkérdőjeleződött. Tehát, hogy szerintem az bizonyára számodra is egy állandó kérdés, hogy mit jelent művészként egy ilyen praxist vinni, főleg kontrasztban azzal a nagyon direkt és publikus politikai pozícióval, amit régen képviseltél. Miközben egyébként számomra van egy nagyon érdekes párhuzam a 2000-es évek elejé időszakkal, nem csak azért, mert akkor is volt egy nagy fordulat, hanem én azt is egy ilyen kvázi introspektív időszaknak látom, amit egyébként szintén nagy értetlenkedés övezett akkor. Egyébként ott is tudtommal a Londoni iskola egy fontos referencia volt, és aztán ugye ebből nőtt ki organikusan 2006 körül egy szemléleti váltással végül is ez a politikai időszakod, amit aztán fölváltta az abstrakció. Szóval valóban talán a beszélgetésünk lezáró legnagyobb egysége az tényleg ez lenne, és ha tetszik az eddigieket szintetizáló témakör, a politika és az abstrakció, amit én egyébként a
rákészülve itt a kiállításra, többször is itt járva, itt a Shelterben, stúdióban, jutott eszembe, illetve tapasztaltam ezt, és ezt ugye a kísérő kurátori szövegben is talán úgy fogalmaztam meg, hogy annyiban van ennek sok esetben retinális szinten már politikai tétje akár, ennek a fajta festészetnek, vagy újra aktivált expresszionizmusnak, hogy tulajdonképpen maga az a késő modern, vagy posztmodern politikai és vizuális kultúra, vagy képpolitikai paradigma, ami ilyen egy túlterhelt, ideológiailag túl telített képpolitikai paradigma, illetve még inkább a kortárs erőteljesen ilyen áttechnicizált, vagy ilyen technokapitalistának is nevezhető látásrezsimek. Itt gondolhatunk a közösségi médiától kezdve a YouTube-ra, de tényleg az ilyen dopamin, endorfin szintre lebontott, tényleg ilyen pszichokémiailag is már definiált ilyen látásrezsimekre, hogy ehhez képest nézni ezeket a képeket tulajdonképpen egyfajta felszabadulás retinális értelemben, mert felszabadítja szó szerint akár a szem golyót is, annak az izomzatát, ahogyan mozogni kell, és nem csak direkt föl-le, mint egy ilyen, hanem hogy tulajdonképpen elkezdi az ember köré nőni, mint egy shelter, de az ember is, vagy a képnéző is, mint hogy bele tud veszni a jó értelemben, és még sincs egy ilyen egységalkotó célképzet, vagy enyészpontja, vagy nyugvópontja, ahonnan az egészet be tudná fogni. Tehát, hogy ezek nem olyan képek, amik tárgyasítható, uralhatóak lennének, hanem folyamatosan ilyen újra és újra felfedezése és körözése ösztökélnek, és talán félig meddig tudatosan, félig meddig azért ösztönösen, vagy már azt kell mondani, rutinosan, valami hasonló mozgást akartunk azért a kiállító térbe is behozni, miközben meglehetősen szellősen, nagy tüdővel, lazán és elegánsan megfelelő teret is adva az egyes képeknek. De azért kirajzolódik, hogy hol sűrűsödnek a dolgok izgalmasan össze, hol meg sokszor akár előbukkan az alap szürke prime, tehát az alapozó réteg, mert ott éppen nincsen betöltve, hanem mondjuk, mivel akriképről van szó, egészen lazán, szinte tényleg ilyen provizorikus mozdulatokkal lecsöpögtetve fordulnak elő. De hogy már a befogadás vagy a látás szintjén is, tehát hogy még az esztétikai tapasztalata is már van ennek tulajdonképpen politikuma, vagy politikai tölthetősége annak, amit ez az expressionizmus művel. Nagyon köszönöm, akkor mindent elmondhatok. Nehéz lesz ez most hozzá tenni még valamit. Tényleg, mert hogy körülbelül egyetértek azzal, nem teljesen egyetértek azzal, ami elhangzott. Nyilván tehát a mai helyzetben és a korábbi munkákhoz képest nehéz ezt hogy mondjam, bebizonyítani azt, hogy igenis ezek a művek olyan értelemben politikusak, ahogy korábban, és a kivonulás, vagy nem tudom én, az ellenállás mértéke ezekben a művekben nyilván megint csak nem összehasonlítható a korábbiakban. Ilyen módon kár is ezeket mérlegre tenni, azt hiszem. Szerintem az a belátás van ebben a dologban, hogy ami tulajdonképpen a válságot is okozta bennem, hogy egyszerűen olyanná váltak a körülöttünk lévő világnak a problémái, amiben végképp elvesztettem nem tudom én, az iránytűmet, illetve azt a bizalmat, hogy egyszerűen a műtermi eszközökkel valahogyan vagy ezekre komoly befolyással lehetne lenni. Tehát ez alatt azt értem, hogy nyilván, amikor ezek a politikus művek készültek, akkor sem gondoltam azt, hogy itt emiatt nem tudom, az emberek utcánra rohannak, vagy politikusok bölcs belátásra térnek, vagy stb. De legalábbis abban bíztam, hogy valamilyen módon egy ilyen része lehetek egy ilyen diskurzusnak, amiben azok, akik még párbeszédben vannak egymással, azokat egy művészeti
működésen keresztül meg lehet erősíteni, vagy kérdéseket lehet föltenni. Tehát, hogy ennek van valamilyen mégis valami értelmes szerepe. De tényleg a problémák olyan szintűvé váltak, és nem csak Magyarországon, mert ugye az én fókuszom elsősorban arra koncentrált, hogy itt mi történik Magyarországon, és velünk mi fog történni, meg korábban mi történt, és ráadásul az, hogy függ össze a napjainkkal. De hát, hogy ilyen világpolitikai szinten is teljesen megváltozott minden, és én úgy éreztem, hogy egyszerűen nem tudom, elvesztem ebbe a dologba. Tehát lehet, hogy mégiscsak jobb az, hogyha egy ilyen nagyon-nagyon hosszú távú stratégiát választok, és azt mondom, hogy mégiscsak a szakmai működésen keresztül próbálok üzenetet eljutatni a jövőnek. És ebben az is megerősített, hogy amikor én még nagyon-nagyon erőteljesen benne voltam akár ugye az aktivista dolgokban. Egyrészt az fontos elmondani, hogy azt tapasztaltam, hogy ahogyan durvább lett a szituáció, egyre inkább úgy tűnt, hogy az aktivizmusnak is ki kell lépnie már tulajdonképpen a művészeti keretek közül, és effektíven már jobb lenne és radikálisabb lenne, hogyha politikai cselekvésbe megy át a dolog, akkor viszont nyilvánvaló mi különbözteti meg nem tudom, a politikai cselekvőt, vagy a politikai aktivistát a művésztől. Tehát ott mindenképpen volt egy határ, ahol dönteni kellett, hogy akkor most hogyan tovább. A másik az, hogy nagyon érdekes volt számomra, hogy ezekben az években, tehát ez mondjuk így nem tudom, 14-15 környéke, úgy emlékeim szerint, akkor láttam azt, hogy a Birkás Ákos, aki korábban szintén erőteljes ilyen politikai művekkel foglalkozott, hirtelen nála is történt egy váltás, egyébként absztrakt irányba, nem mint hogyha én ezt szerettem volna másolni, de nagyon meglepett ez a fordulat a részéről. Persze nyilván értettem, hogy akár a korai, szintén nála is megfelelő ilyen referenciák ott vannak, ami miatt ez így értelmezhető, de hogy az meglepett, hogy pont ebben a helyzetben ő tulajdonképpen így visszavonul a műterembe, és tulajdonképpen ez az üzenete a világ számára, hogy műveljük kertjénket, és lehet, hogy az még mindig nagyobb hatással van, mint az, hogyha a képre kerülnek azok az események, ami a világban zajlik. Ugye volt ez a projekt, a Mély Józsi kezdeményezésére, sok művész részt vett benne, ez a Kívül tágas projekt, ami mindig a műcsarnok lépcsőjén valósult meg, és ott az Ákos is föl volt kérve, ez lehet, hogy egyébként még korábban is volt, és az Ákosnak a reakciót szintén nagyon meglepett, lefeküdt a lépcsőre és aludt. És, szóval, és ez nagyon elgondolkoztat, hogy ebben a helyzetben, amikor éppen arról van szó, hogy talán utcára kellene vonulni, és ilyesmi, ő alszik a lépcsőn. És emlékszem, hogy a beszélgetésünkben ő mondta, tulajdonképpen akkor még irreálisnak tűnt, amit mondott, hogy ő már nem fogja megélni azt, hogy ez a helyzet megváltozzon. És akkor az ijesztőnek tűnt, hogy ő ennyire előre látta, hogy ez milyen hosszan tarthat ez a dolog. Nyilván megvoltak akár a 60-as, 70-es évekből azok a fajta, nem tudom, észlelések, rutinok, amik lehet, hogy vagy egyszerűen csak jók voltak a megérzései, ami miatt erre a következtetésre jutott. Akkor én biztos, hogy nem tudtam volna, hogy mondjam, vele együtt rezegni ebbe a dologba. Én még akkor baromira föl voltam fűtve, és vitt előre az a dolog, amiben benne voltam. És nem is miatta történt ez az absztrakt fordulat, tehát sokkal inkább amiatt, mert hogy, ahogy ezt már is mondtam, hogy egyszerűen nem tudom, különböző netes fórumokon, meg újságokban, és nem tudom, mi egyre jobban kezdett érdekelni az absztrakt festészet. A korabeli is, tehát nem csak a jelenlegi, hanem a korabeli is, és persze az, hogy amik így a kortárs művészetben zajlottak.
És akkor hát egy ilyen be kellett vallanom magamnak, hogy hát jó, hát akkor valószínűleg erről van szó, hogy akkor jobb ezzel szembenézni, hogy akkor ezt kellene csinálni. Egyébként az Ákos, mielőtt meghalt, mert beszéltem neki azért a dilemmáimról, és emlékszem, azt nem mondtam neki, hogy esetleg absztrakt festészettel szeretnék foglalkozni, de azt mondta, hogy vigyázz, ne menj bele semmi ilyesmibe, mert ez nagyon-nagyon rizikós, tehát ő is több váltáson volt keresztül, és azt mondta, hogy ez nem éri meg. Inkább próbáld elkerülni. Hát nem fogadtam meg a tanácsát, és meg is lett a következménye sok tekintetben, de hát ez egy ilyen dolog. Igen, említetted a történeti előképeket, referenciákat, de egyébként eleve nagyon sok referenciával dolgoztál mindegyik korszakodban. Azért szerintem itt is ezek fontosak, említettünk már kortárs párhuzamokat, de szerintem nagyon szemléletes, hogy amikor megtörtént ez a fordulat, akkor te két praxisra hivatkoztál kiemelten, és szerintem ezek nagyon jól mutatják ezt a kettősséget, amiről beszélsz, hogy bizonyos értelemben ezek dolgok egyszerre lehetnek igazak. Az egyik a Philip Gastonnak a munkássága, aki jó ideje hat rád, de egyébként én konkrét motivumokat is felismerni véltem egyébként, például a Grayscale sorozat bizonyos műveiben. Nyilván a Philip Gastonban az izgalmas, hogy nála egy fordított váltás az, ami most itt a fókuszba kerül. Mind a két referencia egyébként 68-hoz kötődik, ez sem véletlen természetesen. 68-as események hatására vált részben a Gaston, persze más motiváció is vannak, de tudtommal azért ez nála is egy központi elem volt. Kicsit hasonlóan, ahogy neked 2006-ban volt egy ilyen eszmérésed, hogy egyszerűen erre nem lehet nem reagálni, a Gastonnek is volt egy ilyen egyfajta revelációja, és átváltott ugye bizonyos szereplők számára botrányos módon egy elismert absztrakt expressionista praxisból egy hát tulajdonképpen a pop arttal rokonítható, de nagyon sajátos, figurális, ironikus nyelvbe, amiben egyébként ez az introspekció ugyanúgy ott marad. Gondoljunk csak a számtalan műtermi festményére, arra a magányra, ami ezeken megjelenik, és a politikai munkáiban, ezekben például a Ku Klux Klan figuráit megidéző alakokban is én például egyszerre nagyon politikus munkák, máig tudnak botrányt kavarni, és közben mégis ez a magány, ez a festői magány pozíció még számomra azokban is ott van. Tehát ezt a kettősséget akarom kiemelni, mert tulajdonképpen aztán a másik referenciában, a Super Surface-ban, ami pedig egy francia neoavantgárd csoport, akikre szintén hivatkoztál, kevéssé ismertek szerintem itthon, tehát ők is egy ilyen elég ambivalens módon úgy válaszoltak 68 művészeti kihívására, hogy egy abszolút festészeti praxist vittek. Tulajdonképpen ugye egy évvel korábban, 67-ben jelenik meg a Derridának a nagy első műve a dekonstrukcióról, és a grammatológia, és kicsit egy ilyen grammatológiai választ adnak, tehát hogy ők is úgymond ideológiai dekonstrukcióval foglalkoznak, de a festészetet dekonstruálják, átvitt és szó szerinti értelemben is lebontják a festészetet alapelemeire, és ennek az egésznek az ambivalenciáját tulajdonképpen a materialitáson keresztül ragadják meg. Szóval én tulajdonképpen ebben is ezt a kettőséget érzem, hogy ők is, tehát hogy ugyan tudjuk, hogy hányféle művészeti válasz volt 68-ra, valószínűleg az aktivistább művészek azok mélyen lenézték ezt a fajta megközelítést, hogy hogyan lehet most mégiscsak az absztrakción keresztül itt politikáról beszélni. Szóval én úgy érzem, hogy egyébként ez a fajta ambivalencia, ez a fajta kettőség máig jelen van a te festészetedben, ez az önmegkérdőjeleződés is megmaradt, tehát ez egyfajta ilyen dialektika, tehát a kételj festészete egyúttan a festészet kételje is, vagy ez az önmagából táplálkozó, önmaga erejére építő festészet is folyamatosan egy ilyen bizonytalan státuszban van tartva, és azt is érzem, hogy egyébként van köze a korszellemhez ennek az egész problémának elég mélyen, csak sokkal indirektebben, mint a politikai munkák, és azt gondolom, hogy lehet, hogy pont egy ilyen váltás segít abban, hogy a korszellemre reagáljunk,
sok esetben én ha visszanézek akár a 20. századra, sokszor azt érzem, hogy azok a praxisok tudták igazán megfogni a korszellemet, amik látszólag teljesen függetlenek voltak, és azok a művészek, akik nagyon direkten reagáltak, akár aktuálpolitikai vagy más társadalmi jelenségekre, ők igazából persze nagyon didaktikusan kapcsolódtak felszíni jelenségekhez, de a mély struktúrákat sokszor azok a művészek tudták megragadni, akik látszólag valami akár szinte irrelevánsnak tűnő dolgot csináltak. Szóval én megengedném azt a kételynek a bizonyosságát, hogy majd később visszanézve mit látunk ezekből a művekből. És hát tulajdonképpen lezáró gondolatként azt is tudnám mondani, hogyha itt körben nézünk, ez az, amiről Birkás Ákos talán 82-es Avantgárd halála című eszéjében úgy ír a festészetről külön, hogy míg mondjuk a különböző konceptművészetnek, korrespondencia művészetnek, folyamat és performance művészetnek mindig kell, hogy mindig szituált, mindig kontextus függő. A festészetnek mégis mindig meg lesz a saját tere és ideje, például a stúdió maga, ahol ezek készülnek. Szóval ez a fajta dialektika, amiről a Barni, a kéte és a festészet viszonyában beszélt, az azért izgalmas, mert hogy végül mégiscsak tényleg mindig ott marad a festészet, mint fedezék, amihez visszatérek, és amitől eltérek. Tehát, hogy ez a fajta folyamatos vagy elliptikus mozgás az, ami talán itt nagyon izgalmas lett, és talán ezért is lehet érdemes felkeresni az ACB galériában egészen április 17-ig látható Painting Shelter című kiállításodat, illetve a Modernben, ha minden igaz, akkor május 9-én nyíló retrospektív kiállításodat is, úgyhogy én azt mondom, hogy ezzel az információval akkor egyúttal meg is köszönném a hallgatóságnak a figyelmet, Nemes Csabának és Zemlényi Kovács Barnabásnak pedig, hogy részt vettek ebben a mai beszélgetésben, és ha minden jól megy, akkor ez igazából egy-két héten belül már meg is jelenik. Köszönöm szépen!